Éjszaka van. Fáradt vagy, és szeretnél minél hamarabb hazaérni. Ezért 90-nel hajtasz olyan útszakaszokon is, ahol ez nem megengedett. Egy kanyarhoz érsz, de hibázol. Későn próbálsz korrigálni. Az autó kontrollálhatatlanul sodródik. Hirtelen egy kemény, stabil tárgynak ütközöl, és egy óriási csattanást hallasz. Az első 10 másodpercben az autód első lökhárítója és a krómozott hűtőtárcsa darabokra törik. Az acéldarabok 4 centi mélyen belefúródnak a falba. A második 10 másodpercben a motorháztető felemelkedik, meggyűrődik, és a szélvédőnek csapódik. A forgó hátsó kerekek a levegőbe emelkednek, a lökésgátlók nekiütköznek a falnak, a lökésgátló hátsó alkatrészei az első ajtókon túl kinyomódnak a karosszériából. A tested 90 km/h sebességgel mozog tovább, ez a normál nehézségi erő 20-szorosa. Ilyenkor több mint 1300 kilót nyomsz. A kinyújtott lábaid a térdizületnél eltörnek. A harmadik 10 másodpercben a tested elhagyja az ülést, a felső tested kiegyenesedik, törött térdeid a műszerfalnak csapódnak. A görcsösen markolt kormánykerék, műanyag és acél alkatrészei elkezdenek meghajolni. A fejed már a napellenző közelében jár. Mellkasod a kormányoszlop fölé emelkedik. A negyedik 10 másodpercben a karosszéria első 60 cm-e már megsemmisült, de a kocsi hátsó része még mindig körülbelül 60 km/h sebességgel halad előre. A féltonnás motorblokk áttöri a tűzfalat. Az 5. 10 másodpercben félelemtől dermedt kezeit függőleges helyzetbe rántják a kormánykereket. A gravitáció miatt ráesel a kormányoszlopra. Az összetört kormány éles alkatrészei átszúrják a tüdődet és a bordaközi artériákat. A tüdődbe vér áramlik. A 6. 10 másodpercben a lábaid kiszakadnak a szorosan befűzött cipőből, a fékpedál átlyukasztja a padlólemezt. A karosszéria középen meghajlik, az autó lefelé zuhan, a forgókerekek belehasítanak a talajba. A 7. 10 másodpercben a kocsi teljes karosszériája eldeformálódik. A zsanérok leszakadnak, az ajtók kinyílnak. Egy utolsó rántásként az ülés előre csúszik, és valósággal felnyársalja a testedet a kormányoszlop kiálló csonkja. A szádból vér fröccsen ki, a szíved az elszenvedett sok hatására leáll. Halott vagy. Az ütközés pillanatától eltelt idő 7 másodperc.